A Szöszmösz Kardigán és barátai című meseregény szerzője, Schubert András, tudós, komoly ember. Méghozzá abból a fajtából, akinek számára sokféle komoly dolog létezik a világon. Én vegyészmérnökként végeztem az egyetemet, utána 10 éven át fizikát tanítottam a Gödöllői Agráregyetemen, és fizikai-kémiai kutatásokba vettem részt, aztán biofizikába. Aztán átkerültem a Tudományos Akadémia könyvtárába információkutatás végzésére. Na most ez már eleve egy olyan volt, hogy a kollégáim úgy csodálkoztak. És akkor azt csináltam, és azt csinálom máig, és hát bizonyos sikereket értem el, ugye ezt szokták mondani. De igazán én nem éreztem sose azt, hogy ez az élet. Hanem mi az élet? Hát mindenfélét csinálni kell, és akkor zenélgettem szórakozásból, aztán úgy is, hogy 50 évesen kaptam a feleségemtől egy klarinétot, és egy klarinét tanárt, akkor megtanultam klarinétozni, és akkor 3 év után már barátom buzdítására elmentünk ilyen angyalföldi kocsmákba, ott zenélgettünk, aztán jobb kávéházakba. Akkor ezt csináltam úgy mindenféle mellett. Ez nekem azért azt is jelenti, hogy az úgymond száraz tudományos munka mellett volt valami hiányérzete. Jól gondolom, vagy nem? Minden mellett. Nem minden mellett. Most hadd legyek ilyen egész szabad asszociációs. Közel 50 éve ismerem a feleségemet, és lassan 40 éve leszünk házasok, és abban valahogy olyan permanencia és állandóság van. Furán hangzik, de azt mondom, hogy meg tudom érteni azokat, akik ugyanazt érzik mondjuk az emberi kapcsolatokba, társkapcsolatokba, amit én az ilyen intellektuális dolgokban, hogy 10 év után már olyan nincs, hogy valaki ne unja halálra azt a témát, amivel foglalkozik. Szóval akkor muszáj valamit váltani, akár csak egy kisebb lépést. Folyóirat szerkesztés. Hát olyan 20-25 éve kezdtem el folyóiratot szerkeszteni. Természettudományi nemzetközi folyóiratok szerkesztésében részt venni, és ez megint egy izgalmas dolog volt 10 évig. Az, hogy most zenélek esténként, és nem integrálokat számolok, az is egy váltás. És a legújabb váltás az a mese? Ez az írás. Hát ugye azt hiszem, úgy mindenkinek megfordul a fejébe, hogy írogatni kéne, vagy próbál. Én úgy valahogy ettől úgy megtartóztattam magam még zsenge ifjúságomban is. Talán annyi volt a költői tevékenységem, hogy ifjabb koromban, hát akkor ugye 60-as évek zenéjében, mint zeneszerző is úgy igyekeztem azt a 3 akkordot rendkívül eredeti módon összerakni, amiből ezek a számok álltak, és akkor még a szöveget is írtam rá, na ez volt a költői tevékenységem. A meseírás, hát az egy szomorú történet, már hát szerencsére itt vagyok és vidám. Én nagyon beteg voltam tavaly, és hát hosszú hónapokat töltöttem egészségügyi intézményekben, ahol hát hosszú és nem túl lélekemelő várakozásokkal kell tölteni az időt, és akkor valahogy ez úgy jött, hogy elkezdtem magamnak mesélni. Ott sétáltam a folyosón, és meséltem magamnak, elkezdtem szőni egy ilyen mesét. Aztán összekezdtek állni a történetek, és akkor kezdtem leírni őket. Az egész mese tulajdonképpen egy ilyen beavatás. Szöszmösz Kardigán mondjuk, mint egy gyerek, aki találkozik a fontos kérdésekkel. Persze, vagy Pinocchio, ugye? Amikor már úgy nagyjából kész volt, és kezdtem mutatni családba, barátoknak, akkor kérdezték, és akkor ez most tulajdonképpen gyerekeknek van, vagy felnőtteknek van? Én azt éreztem ezeken a történeteken, hogy mintha valakinek az élet legfontosabb dolgait akarnánk megmutatni. Nézhetem 2 oldalról, egyrészt egy kisgyereknek előre, másrészt meg akkor, amikor az ember visszafelé néz. Hát valószínűleg ez volt, nem szeretem ezeket a frázisokat, tehát újra kellett születni, vissza kellett térnem az életbe. Tehát végig kellett gondolnom, hogy mi az, ami fontos, mi az, amit ha elveszítek, akkor az jóvá tehetetlen és megengedhetetlen, és mi az, amit, hát Istenem, hát ilyen szép szakállas bácsi voltam még egy fél évvel ezelőtt, nem lesz szakállam, hát nem lesz. Schubert András beszélt meseregényéről, és most hallgassák meg a zenész Schubert Andrást is. A Medvecukor Jazz Band játszik. Ezzel a kultúrkör mára véget ért.
A kulturális szerkesztőség szívesen fogadja észrevételeiket, javaslataikat a kultúra@radio.hu internetes címen. A technikai munkatárs Magsai Helga volt. Nevében is búcsúzik a műsorvezető szerkesztő, Góca Anita. Lovers say that in France, when they thrill to romance, it means that it's so good.